Sziasztok! Ma egy olyan videót csinálok, hogy megkérdezzük azt, hogy mi várható a következő 3 hónapban a szerelemben. Tehát az elkövetkezendő 3 hónapban azok számára, akik a szerelmi életükre kíváncsiak, 3 csoportot hoztam. Az első a gránát, a második egy tűzahát karkötő, és a harmadik a szokásos fekete turmalin, 3 különböző kártyával. Kérlek, válasszatok, hogy melyiket gondoljátok, melyiket érzitek magatokhoz közel. Már mondtam, hogy amelyik így elsőre megszólít, vagy lehet, hogy a karkötő vonzza a szemeteket, akkor az, amelyik leginkább közel fog állni hozzátok, vagy amelyikben van mondani való a számotokra. És nem is húzom tovább az időt, hanem kezdjünk is bele. Az első csoporttal kezdjük, akik az első csoportot választották számukra, a szerelemben mit tartogat a következő 3 hónap. Erre vagyunk kíváncsiak. És, mint mondtam már, hogy a gránát az egy nagyon jó földelőkő, amelyik biztosítja a kapcsolatot a földdel is, vagy a földdel, és ha túl jó sok önismereti munkát végeztek, akkor ez segít abban, hogy kiegyensúlyozza bennetek a szellemi és a föld energiákat. Azon túl nagyon hatásos a nők számára, régen amulettként hordták, de erről csinálok a különböző ásványokról csinálok külön videókat, amint odaérek, és kezdjünk is hozzá. Megkevertem közben a kártyákat. Lássuk, hogy a következő 3 hónapban a szerelemben az első csoportot választók számára mi érkezik. Mi érkezik a szerelemben az első csoportot választók számára? A 4 lap után szerettem volna mondani, hogy gyönyörűséges lapok jöttek, és erre az 5. azt talán nem is kellett volna kirakni, mert ez az egészet elrontotta. Ugyanis kijött a diadalszekér, a kardok királynője, a 14-essel a művészet, ami a másikban a kiegyenlítődés, a 4-essel a császár, és a kardok 10-essel a bukás lapja. Az 5-ből 3 nagy arkánum, tehát ez számotokra elég jelentős 3 hónap lesz, így az érzelmi világotokban, az érzelmi életek terén. Vannak dolgok, vagy lesznek dolgok, amelyek beindulnak. Lehetséges ez a beindulás egy már meglévő kapcsolatban, vagy egy lezárás, például egy kapcsolatlezárással esetén is beindulhatnak dolgok, mert a kardok királynője követi, aki meglehetősen észre gondolkodik. És utána pedig a művészet, a kiegyenlítődés lapja jön, tehát sokkal inkább azt érzem én itt, hogy itt egy fejből meghozott döntést követően indulnak majd el a dolgok, mégpedig afelé, hogy a gondolat, az elme és a szív egyensúlyát létrehozza, és utána a császár jön, aki uralkodik mindenen és mindenkin, tehát a népén, az érzelmén, az egész világán, addig, ameddig a kardok 10-ese bennem lép ebbe a dologba, mert akkor a császár bukását is okozhatja. Tehát a császár, aki uralkodik mindenen, a kardok királynője, aki uralkodik az érzelmein, és észből hoz dolgokat,
És akkor a végén így a kardok tízesével meg azt látom, hogy mindez teljesen fölösleges, mert az érzelmek így is úgy is győzni fognak. Itt most igazából a kardok tízeséből nem a szívfájdalmat, nem a hátba szúrást érzem, hanem az elmének a túlgondolkodós halálát, végzetét, pusztulását, ezt érzem itt belőle. De rákérdezek, hogy milyen bővebb információt kaphatunk itt a diadalszekérrel kapcsolatban, mert ő nekem így nagyon tüzesnek tűnik. Tehát a diadalszekérre kérnek szépen bővebb információt, mit tudhatunk meg erről. Kijön a kelyhek 9-es a boldogság, és még egy, a botok 6-os, mint győzelem. Igen, tehát, mint mondtam, úgy tűnik, hogy beindulnak a dolgok. Méghozzá az érzelmi beteljesülés, egy sikeres érzelmi beteljesülés felé. Lehetséges, hogy ez egy olyan esemény, vagy egy olyan gondolat hatására indul be, hogy amit ésszel hoztok meg. Tehát elsősorban az eszetekre hallgattok, és ez mondjuk kilendít abból az állapotból, amiben már egy ideje vagytok, ami nem vitt se előre, se hátra, illetve mentetek előre, de ugyanannyit hátra is. És ebből a diadalszekérből nekem eddig is az jött, hogy itt valami beindul, valami változás következik, ami más eredményt hoz, mint eddig volt. És megkérdezzük a kardok királynőjéről, milyen plusz információt kaphatunk. A kardok királynője korongok 6-osával a siker, és a kelyhek 10-esével a beteljesülés. Gyönyörű szép lapok jönnek, nagyon-nagyon szép lapok jönnek. Tehát, mint mondtam az előbb, lehet ezt ésszel végig, vagy elkezdeni, így örülni is lehet, hogy na ugye, hát hogy az eszemnek kell dominálni, de aztán itt a kardok 10-ese azt mondja, hogy jó, hát akkor tegyük félre egy kicsit az eszünket, és akkor az érzelmek azok majd megtalálják a megfelelőt, a pontosan odavalót, és ezt mutatják itt a kiegészítő lapok, a kelyhek 9-esével, a kelyhek 10-esével, a siker és a beteljesülés lapjával, a győzelem lapjával, tehát tiszta, pozitív lapok, ami ebben a 3 hónapban rátok vár, ez csodás. És még a császárra is megkérdezzük, hogy a császárral kapcsolatban mi az, amit célszerű lenne tudni, ki ő, mit csinál. Korongok királynője, és a botok királynője. Ez egy nagyon-nagyon szép páros, hiszen a korongok királynője ő, aki uralkodik az anyagon, a botok királynője az pedig lendületet és lelkesedést, szenvedélyt visz az egészbe, és mind a kettő a földi megvalósulásnak a királynője, tehát nem csak, hogy itt nem annyira a gondolatban elkövetett dolgok látszanak, hanem a fizikai megvalósulás is. Tehát, hogy itt azért a következő 3 hónapban lesznek valódi változások, valódi pozitív változások, amelyek a 3D-ben, tehát ebben a fizikai világunkban is megnyilvánulnak. Hát, szerintem akik elkezdték augusztusban a tanfolyamot, őnekik biztosan lesz, és a többieknek is javaslom, mert ezeknek például az érzelmeknek, ha ilyen mértékben beindulnak a dolgok,
Az érzelmeknek a megfelelő módon kezelése az nagyon fontos, hogy hosszú távon megmaradjon, hogy az érmék királynője tudjon uralkodni. Mert mi szokott történni a kapcsolatban, legalábbis a tapasztalataim szerint, az, hogy elkezdődik egy kapcsolat, nagyon szépen alakul, és akkor az egyik vagy a másik elkezdi túlérezni, túlgondolni, túl menni, a másik ez egyiken, és ez annak a következménye, hogyha nem tanulja meg figyelni magát, figyelni a másikat, tehát azok az alapvető önismereti dolgok, amelyeket be kell gyakorolni ahhoz, hogy működjön akkor, amikor már itt élesben jön. És itt élesben jön a nagy változás, és itt akik ezt a csoportot választották, hát nekik csodálatos ősz vár rájuk, csodálatos 3 hónap következik. Az is lehetséges, hogy ez az utolsó hónapban történik. Nem mondom, hogy a következő héten már, csak azért, mert beköszönt az ősz első hónapja, de az elindulás az nem lesz egy gyors, hiszen a diadarszekér az nem egy gyors mozgású dolog, és elég sok itt a botok, kardok, tehát azért van itt utána mozgatóerő rendesen. Tehát lehet, hogy lassan indul el, de aztán kicsit felpörögnek a dolgok, és arra felkészülten célszerű, hogyha úgy szeretnénk, hogy az érmék királynőjével, uralkodóval is egy hosszú távú eredmény látszódjon. Úgyhogy nagyon-nagyon gratulálok, akinek ez be fog következni. És köszönöm, hogyha itt voltál, megnézted, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, ha szeretnél ebben részt venni, felkészülésben, akkor a leírásban megtalálod a csatlakozási lehetőséget, ha nem, akkor úgy is jó, nekem, neked is, biztos, úgyhogy köszönöm szépen, sziasztok! Wow, de szép volt ez az első csoport, nagyon-nagyon, lássuk akkor a másodikat. Aki a második csoportot választotta, számukra mit hoz a következő 3 hónap? Ez egy tűzakát, karkötő, hegyi kristálybetéttel. A tűzakát ugyancsak a biztonságunkat segíti, és másik csoportnál is mondtam, hogy tervezem, hogy ezekről a különböző ásványokról készítek videókat, egyrészt elmondani bővebben, hogy melyik mire jó, mikor célszerű, hogyan kellene kezelni, vagy hogyan érdemes kezelni, hogy valóban legyen, hogyha nagyon erős, ha nagyon gyönge, azt honnan lehet tudni, szóval ezeket mind el szeretném ott mondani, és igyekszem csinálni, ahogy tudom. De most akkor lássuk, hogy számotokra, akik a 2-es csoportot választottátok a következő 3 hónapban, szerelem terén mit mutatnak a lapok, mi érkezik, mi történik az életetekben, lássuk. Számotokra mi történik a következő 3 hónapban a szerelmi téren. Kijött a hajó, a levél, a horgonya, az útkereszteződés és a gólya. Elképzelhető, hogy ha még nem vagytok úton, akkor hamarosan egy új irányba indítjátok el az életeteket. És ez nem jelenti feltétlenül azt, hogy ez egy ilyen hopp, elindulok. Tehát, hogy egy ilyen gyors dolog, mert a hajó azért nem egy gyors közlekedési eszköz, hanem ilyen lassan, megfontoltan, elemezve az információkat, és tulajdonképpen itt lehetséges költözés is a horgonnyal, tehát, hogy ez ilyen
hosszú távra szóló irányváltoztatást jelent mindenképpen, amit mutatnak a lapok, és ez a hosszú távú irányváltoztatás azért bizonyos döntések meghozatalával is jár. Viszont a sort a gólya zárja, ami azt jelenti, hogy meg lesz ennek következtében, meg lesz az új út, meg lesz az új kezdet, meg lesz az új irány, és a gólyával az egy nagyon is jó irány, hiszen a gólya az ugye a gyermeket szokta hozni, és a gyermek az egy csodálatos dolog az ember életében, még hogyha felnőttként már nem is mindig olyan aranyosak, mint vagy nem is felnőttként, hanem amikor már kamaszodnak, még nem is olyan aranyosak, mint amikor kicsik, mert kicsikorukban imádnivalóak, később is, csak akkor másképpen. Szóval ez is ilyen lehet, ez a gólyás új kezdet, hogy imádnivaló része is lesz, és kevésbé örömteli is, de mindenképpen összességében egy nagyon-nagyon pozitív, ahová ez a hajó víz benneteket, és még az is lehet, hogy nem tudjátok ezt. És most eszembe jutott, hogy csináltam egy fél évest is, abba ugyanezt mondtam, hogy lehet, hogy még nem látjátok ezt a költözést. És most ugyanígy kijött. Nagyon érdekes. Megkérdezem, hogy hová visz ez a hajó. Lehet erről valami bővebb információt kapni, hogy hová megy ez a hajó, mit lehet erről tudni. Ez a hajó, hová megy ez a hajó? Hová megy ez a hajó? Hát, kijött rá a felhő és az egerek, és ha elrágják az egerek, akkor mi történik? És kijött rá a torony. Első nekifutásra nem biztos, hogy jó lesz a döntés. Ezért nekem ebből ez jön. Igaz, hogy mérlegeltek, igaz, hogy szerződés és mindenféle hivatalos dolgok lehetségesek, de első nekifutásra, függetlenül attól, hogy mindent megtesztek, ez így nem azt mutatják, hogy jó lesz, akkor már értem, hogy miért van itt az útkereszteződés, mert lesz egy olyan helyzet, miután erre ráeszméltek, hogy hát nem volt jó az első irány, hogy akkor újra tervezés kell, és ezt jelenti itt az útkereszteződés. Megkérdezem a levelet, hogy mit jelent itt ez a levél. Ez a levél, kijött a kert és a kutya a hűséglapjával. Tehát az első döntésetek, vagy az első irány meghatározásnál nagyon fontos szerepe lesz, hogy mit mondanak mások. Most nekem az jött, ahogy leraktam, hogy mit szólnak hozzá, és ez nagyon befolyásolt titeket, hogy merre induljatok. És talán ez okozza majd pontosan azt, hogy nem lesz jó az irány, mert másoknak akartok megfelelni, és nem a saját belső hangotokat követitek, és tulajdonképpen emiatt kell majd ez az újratervezés, és megkérdezem, hogy mit jelent itt, mit tudhatunk meg az útkereszteződésről. Kijött a férfi főszemély és a kasza. Lehet, hogy neki lesz szerepe abban, hogy egy olyan döntést akartok meghozni, amivel neki feleltek meg ennek a férfi főszemélynek? Vagy ha férfi vagy, akkor a nő személynek, tehát annak, aki számodra kedves. Tehát, hogy lehet, hogy az első döntésetek
meghozatalában ennek a személynek nagyon nagy szerepe lesz, viszont azt mutatják a lapok, hogy azt le kell zárni, mert ez nem túl jó irányt mutat. Ezt mutatják a lapok, hogy nem ez lesz a jó irány számotokra. Ettől függetlenül ti döntettek úgy nyugodtan, hogy ezt végig csináljátok, mert erről szól az életünkben a szabad akarat, hogy meg a szülő, mikor fiatalok vagyunk, akkor is a szülők elmondják nekünk, hogy jaj, ezt ne csináld, mert ennek ez lesz a következménye, és mi azt mondjuk, hogy de, mert mi jobban tudjuk. És aztán, mikor megkapjuk az 1-2-3 sok pofonunkat, akkor ugyan rájövünk, hogy mégsem tudtuk jobban, de ettől mi döntöttünk, és nagyon büszkék is vagyunk magunkra. Tehát ez körülbelül nekem most ezt a szituációt írja le eddig, amivel nincsen semmi baj, mert ebből tanulunk. És ez így tökéletesen jó is, mert hogy ott van mögötte a gólya. Tehát, hogy ha megtanuljuk a leckét, megkapjuk a pofont, még mindig van lehetőségünk azt mondani, hogy induljunk el egy másik irányba, mert megkapjuk a választás, a döntés lehetőségét újra, és a gólya vár bennünket, és megkérdezzük akkor még, hogy mit jelent itt ez a gólya, milyen információt kaphatok róla. A róka és a korbács. És utána, ha ez... így már jó. Így már van értelme. Kijött rá a róka, a korbács és a gyűrű. És ez az új úton, hát ez sem mondja azt, hogy felhőtlen gyaloggalop lesz tulajdonképpen, hanem lesz itt fájdalom, lesz itt hamisság, de gyűrű vár a végén. Szóval lesz itt elköteleződés is. A gyűrűt azt igazából, meg ezt az róka, korbács és gyűrűt, ezt igazából valahogy én nekem most úgy a lelki szemeim előtt a tavasz, a márciusi időszak, amikor a kikerics nyílik, meg a játszint, a krókusz, ezek jelentek meg, tehát inkább arra az időszakra tenném én. Nem tudom, hogy miért, de most ez jött így, ahogy itt elkezdtem így erről beszélni. Úgyhogy szerintem annak ott jelentősége van, hogy miért az jelent meg nekem, de hogy tavaszra lehet ez egy eredmény, nem a 3 hónapban. Viszont ez egy nagyon mozgalmas 3 hónapnak ígérkezik. Ha úgy gondoljátok, hogy ebben a lelki felkészülésre, tehát hogy ennek a lelki felkészülésben segítségre, támogatásra van szükségetek, akkor a leírásban találjátok azt, hogy hogyan tudok, vagy hát a linket, hogy hol lehet megnézni, hogy hogyan tudok segíteni, ha kéritek, ha nem, akkor is nagyon jó, hogy megnéztétek. Köszönöm, hogy itt voltatok. Köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, ha megosztod a véleményedet és a videót, és kitartást, türelmet, erőt, hitet, és minden jót kívánok. Sziasztok! Wow, ez nem volt olyan szép mondjuk, mint az első, mert az gyönyörű volt, de tulajdonképpen a végeredménye ennek is nagyon-nagyon jó lesz, szerintem, mindenképpen. És akkor lássuk a turmarint. Ez meg ilyen, mivel nem csiszolt fajta, ennek időnként morzsolódik. És lássuk, hogy akik a 3-as csoportot választották, számukra mit mutatnak a lapok a következő 3 hónapban a szerelemben. Mit mutatnak számotokra a lapok a következő 3 hónapban a szerelemben?
És nálatok elfelejtettem mondani, akkor mondom, hogy a turmalin, ugye arról már sokat beszéltem, az is védelmi kő, nagyon hatásos, aki például olyan helyen dolgozik, ahol nagyon sok számítógép van, tehát olyan irodában, ahol sok gép van, sok elektronikus berendezés, mert ott nagyon jó az elektromos smog ellen, és egyébként pedig tervezem, hogy az ásványokról és annak a hatásairól, meg hogy hogyan működik, hogyan lehet használni, tárolni, tölteni, ezekről majd készítek külön videókat, úgyhogy ha érdekel, akkor majd látni fogod, hogy mikor közzéteszem, igyekszem, és most akkor visszatérünk ide a lapokhoz, és megkérdezzük azt, hogy akik a 3-as csoportot választották, akkor nekik szerelemben a következő 3 hónapban mit lehet tudni, mi fog történni velük a fizikai síkon, a fizikai megvalósulás területén, szerelemben mi történik velük. Mi történik velük a 3-as csoporttal ebben a 3 hónapban? Akik ezt a 3-as csoportot választották, kijött a botok 3-as, az érmék 3-as, a kelyhek 6-os, a halál és az kelyhek 4-es. Ami azt mutatja, vagy azt mondja számomra, hogy itt nagy esélye van, hogy olyan helyzetben lehettek, ami 3-as kapcsolódás. És várnátok, hogy elinduljanak az események, hogy megvalósuljon köztetek az együttműködés, és úgy tűnik, hogy ez egyenlőre várat magára, de az is úgy tűnik, hogy nagyon sokat néztek vissza a múltba, nagyon sokat merengtek azon, hogy milyen szép volt a régen, illetve hogy mi történt régen. Egyes esetekben viszont az is lehet, hogy ez már egy még korábbról eredeztethető kapcsolat, és ott a régi köteléket érzitek, de nagyon. Viszont itt van a halállapja, ami azt mutatja, hogy ebben egy változás, egy átalakulás következik be. Ennek ellenére a kelyhek 4-esével mintha elutasítanátok, illetve az is lehet, hogy ezzel a változásnak következtében rájöttök arra, hogy nem érdemes tovább várni, és ezt az eddigi 3 kelyhet, amit annyira bámultok, azt lehetséges, hogy el kellene már borítani. Túl sok itt a 3 kely, vagy a 3-as szimbólum, úgyhogy itt nagy esélyt látok arra, hogy ez így erről szól. És így a kelyhek 4-essel hiába történik meg a változás, hiába van esélye az átalakulásnak, nem biztos, hogy mindegyik őtöknél megvalósul, de akkor megkérdezem, hogy mit jelent itt a botok 3-as, és ezzel kapcsolatban milyen információt kaphatunk. A botok 3-assal arról milyen információt kaphatunk. Kelyhek királya, érmék királya. Egyes esetekben lehetséges az, hogy 2 személy van érintve, egy kelyhek királya, aki a szerelmes király, és az érmék királya, aki meg a családapa, vagy az is lehet, hogyha ez itt 3-as kapcsolódás, akkor ez egy is ugyanaz a személy, csak különböző szerepeiben. Kelyhek királya az, amikor veletek van mondjuk, vagy hát a harmadik féllel, és érmék királya szerepben van akkor, amikor pedig a családjával van. És
Hát ugye csak azt kérdeztem, hogy mit tudhatunk meg erről a Botok 3-asról, hogy őrá vártok. Egész egyszerűen csak ennyit jelent itt, ennyit kaptunk. Ja, akkor most majd megpróbálok pontosabban fogalmazni, hogy másmilyen választ is kapjunk. Tehát az érmék 3-asára szeretnék bővebb információt, hogy milyen együttműködési lehetőség az, amire ti vártok, illetve ami rátok várhat. Milyen együttműködésre lehet itt számítani az érmék 3-asával, erről milyen bővebb információt kapunk? Jön a Botok 7-es és a Botok 10-es. Tulajdonképpen nekem most ebből az jött, hogy sok esetben azt gondoljátok, hogy majd ti segítetek megoldani ezt a tehercipelést. Segítetek vinni a terheket, de ne zárkózzon el mondjuk tőletek ilyen szinten ez a érmék királya, vagy kelyhek királya. Most nekem egészen ez jön ebből az érmék 3-asból, hogy az a gondolatotok, vagy azt az ajánlatotok ennek a személynek, mint együttműködés, hogy ti majd segítetek, és majd ti cipelitek az ő terhét. Saját tapasztalataim szerint ez nem a jó irányba vezet. Engem biztosan nem oda vezetett, és másokat sem, akiknek a történetét így láttam, vagy hát hallhattam róla, úgyhogy nem biztos, hogy ez egy üdvözítő megoldás, de a döntés a tietek, tehát ha itt azt gondoljátok, akkor lehetséges. Viszont megkérdezzük, hogy akkor mit jelent itt ez a halál, mit tudhatunk meg ebből a átalakulással kapcsolatosan, milyen plusz információ érkezik a halállal, az átalakulással kapcsolatban. Milyen plusz információ érkezik? Az erő és a kelyhek 8-as. Lehetséges, hogy ti is ráébredtek erre, hogy ez nem egy jó, ez a cipelem helyetted a Botok 10-esét, a botjaidat, lehet, hogy rájöttök, hogy nem egy jó, vagy esetleg ő utasítja vissza, és ezért következik be ez az átalakulás, és itt hozzá az erő és a kelyhek 8-as jött ki, ami azt jelenti, hogy mindegy, hogy éreztek. Mindegy, hogy milyen nagy szívfájdalmat okoz ez számotokra, de a halállal, az átalakulással megérkezik az az erő, ami alkalmassá tesz benneteket arra, hogy felülkerekedjetek a kelyhek 6-os energiáján, és ne csak a múltnak a szép dolgait lássátok meg, hanem meglássátok a nehézségeit is. És talán tudjátok mérlegelni azt is ezáltal, hogy tényleg megéri-e nektek aznak a botnak a cipelése. Tényleg azt adná nektek, amit ti vártok? Tényleg másképp viselkedne veletek, mint ahogy jelenleg viselkedik a jelenlegivel? Vagy esetleg ráébredtek arra, hogy ugyanazt csinálná veletek, és ehhez lesz erőtök, hogy ezt elismerjétek? Ezek bármelyike benne van ebben a kelyhek 8-asában, hogy meg tudjátok lépni azokat a dolgokat, amire igazából nektek szükségetek van, de ez nem jár fájdalom nélkül, és akkor így már érthető, hogy miért van itt ez a kelyhek 4-ese, hogy utána valószínűleg jó ideig nem lesz kedvetek, erőtök arra gondolni, hogy ti még egyszer ilyen érzelmi dologba keveredjetek.
Ha ebben valamilyen segítséget kértek, vagy úgy gondoljátok, hogy már szeretnétek kilépni ebből a körből, amiben nem biztos, hogy első alkalommal vagytok, tehát lehet, hogy már több egyszerre fordul elő ilyen szituáció, akkor erre a leírásban van a link, ahol szeptemberben is indul csoportom, ahol ezzel foglalkozunk, hogy hogyan erősítsük meg, és hogyan ismerjétek fel saját magatokban az erőt, hogy mindig rendelkezésetekre álljon, és ne legyetek ennyire kiszolgáltatva saját magatoknak, vagy ilyen másik embereknek. De hogyha csak úgy gondoljátok, hogy megnéztétek, és számotokra ez hasznos volt, és ezt megírjátok, vagy megosztjátok a videót, az is nagyon-nagyon jó, és azt is nagyon köszönöm. Köszönöm szépen akkor, hogy itt voltátok, megnéztétek, és nagyon sok erőt és türelmet és hitet kívánok ahhoz, hogy ezt meg tudjátok csinálni, mert ez nagyon szép tulajdonképpen, függetlenül attól, hogy nagyon szomorú is, de a végeredmény szempontjából, hogy lesz erőtök ehhez megtenni olyan dolgokat, amit korábban halogattatok, ez nagyon-nagyon szép dolgokat mutat számomra, úgyhogy köszönöm szépen még egyszer, és mindenkinek minden jót kívánok, és sziasztok!